Megint vakesz. Határ előtt megmutatni mindent, öcsém. Már nem lelőtözni, hanem úgy. Nem, mert futballba. Gyerünk, Eri! Gyerünk kis Gergő, nyomjuk! Hajrá, Völgye! Jaj, nem kiabálok, de hülye vagyok már. Gyerünk, Gergő! Maradj. Menjél! Úgy vissza, befele! Nem baj. Egyből! Nyugi, Jani, nyugi, ne bánj. Jó, ki is vittem. Úgy van. Az új cipőben látok, hogy nagyon szép cipőben. Megfelelte jelen. Hello! Ez az, nyugi! Figyelj oda! Előre! Szép! Óvatosan kiabáljuk, mert a kamera veszi. Határa kell játszom. Jó. Jó, de szép volt, Geri, nem volt, Geri! Egyből! Ennyi, ezt nem olyan szép volt, Ádám, ennyi a feladat! Szorosabban álljatok hozzá! Menjen elő! Menjen be valaki, menjen! Jó! Menjen be! Nem baj, célzat Geri, jó! Jó, állj be csak! Így a jó! Bátrabban, Gyuszó! Én már ballal! Ott középen! Nekem lehet oldalálni. Lehet. Figyelj, csak az a probléma, hogy olyan boldogom. Szép, Patyi! Nekem meg megvan az összedőlet. Nem biztos, hogy lesz szó. Nem lesz, kész volt. Az nem volt kész, meglőtt rá. Kérlek, nem tudom másik. Elérünk, figyelj! Sose láttad mi? Egyetlen a másik oda sem szokott nyúlni. Mai napig a gyerekek panaszkodnak, hogy valamás minden itt a vízünkben. Kapuzsák. Jó. Gyerünk, ne kiabálj, mert megijednek tőled a hátul! Nem ad ki az a pizzát. Egy vonalban legyünk, gyere vissza! Kap egyszer csak. Már megfelel! Bassz! Egyik lába kell tartani el. Ne menj ki! Ne menj már ne! Ott hagyjátok, ne hagyjátok már a csatort! Nem láttam, de átok 14-es volt. Ádám! Ők jó pártoltak. Az biztos, hogy az, hogy Jani lesz.
Passz, ez az. Menj! Ott a passz! Passzolj, Verő! Egyből! Másfél óra! Másfél órával késve veled! Szerencsétlen! Másfél órával. Vagy 2-3 méteres. Ez az Ádám! Persze, hogy nem, semmi nem volt, hogy ő behúzta 5 másodperces kárba. Akkor ért oda és lefúrta. Ennyi, mert látta, hogy baj van. Úgyhogy még jobban jártunk. Jobban jártunk. Mert így akkor a szívinfarktus kapott. Menjél! Befele. Egyből! Nyugi, Sziszi! Meg lesz! Belül ki van? Ez az Ádám. Nagyon kellett. Ez az. Vissza! Az hátulról csúszott Spori. Fordul, ott! Löved is magadnak! Jó! Menjetek már rá! Nem baj, Matyi! Nem baj, Matyed. Ez Ádám keményen. Szorosan. Négy nullán. Nem csak ott. Lacika, ez nem volt jó ütés. Mind a kettő lökött. Viktor! Itt a bal! Ez a szép volt, Ignác! De már lesre fut! Nem sok. Menjél, Gerike! Hájta, hátra, Figyelj ide! Kellett volna simán futtatni vissza, mert szép! Nem baj! Szép volt! Sziszi! Figyelj oda, nagyon figyelj! Matyi! Figyelj oda, Geri! Nem kap labdát, odafigyelj! Nagyon kell a travesz! El kell rúgni előre, mielőtt átveszi. Meg lesz! Ott a Monyász! Gáz! Gyorsíts rá! Monyó! Nyugi! Jó, meg lesz! Legyen fel, úgy van! Menjél, nincs egy labda volt. Nem baj, Most látszok! Ez az, nyugi! Most ne add el!
azt kérdezte Vajzson. Felé! Ez az, Gyuszi, ez az! Szép vagy, Gyula! Kíváncsi lennék, hogy még olyan 60 méterre. Gyorsabb már megy. Ha igazad van, 60 méter semmi, szerintem ő, de ott akkor ki kellett volna vágni azt a vasat, vagy lehullott volna, úgy tudod, mint a idő. Fáj! Iskolában nem. Az elégetik, Pass! Egyből a biztosabbat! Nyugi! Fordulj! Kamera ide is. Jöjjetek már, gyerek! Ennyi, bazd meg, ennyi. Nem kell szarozni. Te látod, hogy itt számít, ahogy hívják érte? Semmi ízé nézd. Így, ciao, hozzá. Csak a fizikai erőért. Az a fizikai erő. Az, hogy egy élet. Nem majd kéz volt. A kosárlabdában van olyan. Szorosan! Szorosan. Hát figyeljenek már oda, 16-os? Tudják ők jobban. 16-osra! De lehet, hogy messzámot cseréltek. Rúgott nekünk 3 gólt. Természetesen ott forgatta izéket. Tüvéket, minden izéket, rúgott csak 3 gólt. Meg mennyit kihagyott. Mit csinál? De nettes. Kifelé! Nem! Nem! Figyeld neki el! Ennyi, hát elmondtam 5-ször! Hát ezt nem hiszem el! Leszórakozz már! De miért kell ott hátul ezt csinálni? De ezt gyakorolják. Ezt kérjük. Nem látod, hogy... Ha ne basszák, akkor meglátjuk. Jó, hát nem, meg kell játszani. De nem látod, hogy akkor azt mondom neked, 5-ből 3-at csinálni, de 2-t rúgjuk, mert már észre... Nem azt akarom, mert már most már kezdjük észrevenni, hogy ezt játszak. Most már nem nagyon kéne odaállni. Mert előbb-utóbb baj lesz. Ráadásul pattunk, mint a Mikkelból. Ez se volt kéz, ugye? Gyanús. Szép volt, Ádám! Menjél elé! Hogy Gyuszi! Ez az, Gergő! Ez az. Indítsd el! Menjél meg! Jó! Nyugi, szép volt fiúk, mind a kettő. Nyugi. Geri, sokszor nem lehet eljátszani ezt már. Már kezdik észrevenni. És inkább előharcol. Kapu felé. Majd odaérnek. Oda, mennek, ne fél, oda rúgja Ciszihez. Bacsi, ott pattanjon, ahogy szoktam. Ciszi ott van, úgy van. Ott a háló mögött, Hát. a vonal mögött pattan. Nem, az ötöse is jó, ha Hát. lepattan. Azon a talajon ne fél, kurva jó vagy. Nyugodtan Úgy, mint pattanjon. Nyíregyházán. Így, ahogy mondod. Hagyj pattanjon. Így van. Hogy jött ki vele? Elrúgta Ciszi Ádám elő. Ádám hát ilyen én akkor ez volt. De, hát Ádám nyilván lendítette, csak Ciszi, hogy jött. Figyelj oda! Előtte ezt kifordulva. De akkor szóljatok egymásnak! Szép volt. Jó volt az csak... Ez az, Matyi, nagyon jó volt. Bacsi, szép volt.
Igen, szép volt. Ne engedjétek megfordulni, ne vegye át a labdát. Szorosan Viktor! Segíts oda! Akesz alulról oda nyúlhatsz egy picit. Zacseszra. Legyen meg! Egyből! Kérem a kezd! Egyből! Jó, és milyen? Itt volt! Így van. Gyere Ignác, segíts, gyere, ez az! Előrébb, gyere még! Úgy van. Nem meg! Jó, ez az! Ez az! Menj! Tiéd ez, tiéd! Tiéd is, ez az! Add középre! Ott a gól! Nem baj! Szép volt Gergő! Szép volt Gergő, Barnász is! Nem baj, ezt kell csinálni. Hol pattant? Vagy nem pattant volna? Vagy hamarabb, hogy alacsony. Majd még nőni fog. Ez is a te hibád. Azt kell meg, ez is a te hibád. Odafigyeltél volna kétszer, de vagy benne. Írtam. Kétszer. Nőni fog. Hú, az hátulról! Pori! Nem látod? Lehúzza a mezét! Hát nézd már oda! Nem baj! De tudjuk legalább, hogy jó a mez, mert bírja! Most indítsd el! Egyből! Ez az. Ne várj! Jó van, nem baj! Állj elé! Ez az, tudunk visszafele, gyere, állj elé, verő! Ugye az már lesen vagy Balázs. Indítsd be az üresbe! Indítsd el az üres, Matyi! Gergőnek Ez az. Gyerünk! balra kellett. Ez a jó. Hol a lapot? Ezt beszéltünk a Attilával, hogy a nap felé rúgják, mert már ezt mondja. Indítsd el a szél! Bátran! Nem volt kész. Fújsz rá, ott bemondásra. Mellére Lacika! Lacika, ilyen leszel verve! Lacika! Kész! Hát akkor ez hatásos. Vigyázz! Nem értem, hogy Az az Matyi! Látod, hogy pat. Ez az, menjél, hibázik! Jó! Jó! Ott a miénk is. Ott dobhatod, így van. dobhatod is! Előre! Verőnek ott volt szembe lábra, Misi. Emeld fel a fejed! Gyerünk fel, lépj fel! Ez az, még is! Lekezeled! Ez az! Láb, most csak! Azért majd kapusedzés, hogy erre nyilván bebukasztak. Látod? Egy pattanál. Jó lenne a kapusedzés, hogy te is jelentkeznék ezzel.
Csak itt patog a labda. Ezek a cserekapuk lesz. Forgass ki onnan, forgass ki! Most ki egyből! Vidd rá! Jó! Jó volt! Nem! Ott muszáj volt. Közé! Ne engedd levenni, ne engedd, hogy levegye! Ne feküdj már el! Ne engedd, hogy átvegye! Jó, de jó, hogy beragadt, ott volt a gyerek teljesen üresen. Erdő megy hátra. Hát még hol van? Ki a bal? Zavart! Kristóf elment arra, hogy Kristóf ment keresztezni. Neki muszáj. Út henge! Figyelj már oda! Nyugi! Indul a verő! Ez is jó! Egyből! De nehezebb volt a második, De így könnyű, hogy az Én nem láttam, hogy nem ott voltak hárman. Mászkot csináltam már meg elsőre a liget! így van a gólöröm. Most tapsoljatok. Kirúgta gólt, mert nem láttuk. Hát majd megnézzük, közelíts már rá. Látja ő csak. Brocli. De teljesen, de nem láttam. De csodálkozom, mert nem kiabálsz, mert kiabáltál volna kihagytad. Én nem lehetett látni. Teljesen mindegy, hogy ki volt. Bent van az kész. Nyuszi volt, de Teljesen mindegy, bent van az kész. most se persze. Meg még vagy 60 percig. Milyen kevasz vető a gyerek? Figyelj már! Szappanos kesztyű, vagy mi? Milyen ez? Ilyen pattogó? Utána, de meg Antalpot itt van meg. Ilyen rezgős kesztyű, pattogó? Várjatok még. Azt vettétek, jól játszik azért, de... Menjél, Verő, menjél! Bravo, Verő! Elől, hátul, ő robotol. Ez az Bonyó! Jó, nem baj! Jó. De majd beszéljetek! Csak kapura! Fordulj szorosan! Ezért most megesnek 3 szemben. 3 szemet, nem ezek közben 3. Meg lesz, Bonyó! Menjél, Matyi! Jó. Szögi jó! Jézus, azt kiabáltam szöszörre. Azt érti. Az még lefújtam mindig. Jogi, most fújjál egy kicsit. 22-ben rúgták a gólt. Figyelj! Emeld fel a fejed! 49-ben önt, és izében ilyen papakucsban. Jaj! Bocsánat, csak nem mutatni, hogy belerúgtam a kukulát, letöltöttem. Megy a Gyuszi! Jó! Jó, de rosszul pattant! De majd rosszul pattant! Úgy jutott be, sámfa, egy. Láttad, hogy azt a 11-es rajzát, melyik csapat kifordult a gyeptégre a 11-esnél. Spanyol meccsen. Ballából támasztott, és fordultam ott fölünk a 6 méter. Így van, biztosítják a területet. Figyelj! Leveli ló. Hát nem 4 lovat, mert a ló nagyobb nem. Gyere! Figyelj! Most figyelj!
ne hagyjátok. De kell, és mindenkinek kell. Gyönyörű volt! Előre, előre! Így van, Geri! Ez az, Gergő! Ez az, Gergő! Toljad mostán! Ez az! Szép! Jó, szép volt, Gergő! Nyugi, jó van, ez az, Nyugi! Ne szaladj tovább! Szép volt, Góna! Szép volt, Geri! Belőnek lábra, belőnek lábra! Vigyázz, Matyi! Ne siessem úr tovább menni! Nyugodtan! Nézd föl, így van! Ez a Zsigi! Jó, hát ezt átveszi! Menjek is túl, meg le! Így van! Vigyázz! Ez a jó! Monyó, bátran ne ijedj, bátran, tedd oda a lábad, bemehettél volna vele! Tudod, hogy őt ismeri papádat. Gyerünk, Kuda! Lőd el! El kell lőni! Látod, mert indulnak belőle! Csak a labda! Csak a labda! Csak a labda, Maki! Ez az! Csináljál! Sárgala! Színészkedj! Bajor Vízi Színész Múzeum! Vagy Bajor, másik Bajor, a szomszédokból. Az is jogos. Hát nem ilyenkor el kell lőni, mert indulnak belőle! Az az! Hello, hello! Vissza! Gyere ki, jön egy pici! Ez a felező vonalon van. Ja, akkor legyenek ilyen. Ne dumálj kifele, köcsög! Mi lesz? Kapsz egy lapot, te! Csíra! Megvárunk a végén, ha ki akarsz jönni. Ne. Beírjuk az ellenőrt. Nagyon figyelj oda, nagyon figyelj oda! Mondjuk a 45 méterről van. Várjál, van mondja úgy. Elég szép nagy fák vannak itt. Mindenre nem vagytok. Nagyon jó! Igen, a balanszák elég. Figyelj oda! Fejelni! Azért onnan gyerekek, én komolyan mondom, azt hiszem, 80 ember, 80 fel. Ez Attila is volt neki, hogy 40 méter. 40 méter! Jó van. Jó! Röbbi kapuban! Tovább! Nyugi! Nyugi, nem! Nem kell. Már ott van, nem. Így van. Így van. Nem 3-ról volt szó? Csúszik! Úgy bizony, köszi. Meg lesz verő! Menj volna! Egyből! Egyből! Előre! Segíts szemből, segíts! Ez az! Szép volt! Oda kell piszkálni, ennyi! Szép volt. Menjél befele! Menjél Gergőbe! Menjél be, kérjek! Jó az! Most mondtad, hogy te ott nem fekszel. Állva alszol? Jussi, menj nyeri! Figyelj, te már is ülve jártál. Meg le ülni, és ülbe feküdni. Előre! Menjél! De jó! Szép volt verő!
És ha elindul, akkor meg is van. Nem állt meg, nem ijed meg. Megy. Meg lesz magász! Ez az egyből! Hát bátrabban! Látszanak, újra négyszer. Nem mondom, most cseréltem. Na itt mit játszottak? Jöttek 2-11-esnek. Csak? Kettő. Csak elő! Csak elő! Előre! Csak előre! Ott, csak előre, így van. Na, hogy jó, átnom én teljesen. Oda kell bedobni. Ott nem lehet. Nem, tényleg. Nem így? Középen pálya közepén. De nem hátul. Inkább ott. Ez az, forgasd el! Menjél a szélére. Szép! Jó lesz! Menjél még! Nem baj! Hagyjál már, figyelj! De szép volt különben. Ez megvan, mondjuk! Szép volt, Gergő! Nincsen senki! Ne visszafele! Hé! Jó. Két visszacseleztem a kettősét. Most hibázik. Új! Nem baj, egyszer el fog menni! El fog menni! Ezt a kileveszik. Két bóna, vigyázz mögött! Vigyázz, jönnek mögötte, egyből told meg magadnak! Így van, Gergő, ennyi! Ez az! Még egy! Egyből! Ne szállj el! Nyugi, játsz meg pontosan! Gyerek egyedül! Meg a lábán viszik keresztül. Nem mondtad, hogy Nyugi. Annyira megnyugodott. De ne úgy nyugi, hogy... Hátára. Kéne egy gólt még azért. Most nem kiabálok. Szifi! Ez az, fia! Közelebb menjél már. Szifi! Közelebb! Mind a három belső középpályás megmarad az Ignác is. Ne menj el, Gergő, itt az ember! Monyó is, meg Matyi is, mind a három bent játszik középen. Jaj, meg a kék rúgjányi. Hátul! Hátulról indulok, és segítek! Ádám, segíteni középen! Figyelj! Úgy van! Kifelé! Gyere, Ignác! Ez a told meg! Gyere, zavarjan! Zavard meg, hogy ne tudja visszaívelni, ez az! Így van, nyugvosan, nyugi! Menjél, Ignác! Indulj, ott elő! Indítsd el! Itt a bóna! Baló! Passz! Miért nem teszed? Hamarabb! Lép elő! Nem baj, kisebbet, Gyulasz, kisebbet! Csinálj tovább! Balázs, rátekered el! Hamarabb! Jó volt, csak hamarabb! Menjél, most menjél! Most el! Baj, jó lesz ott még!
Na most, találj hosszú! Ez az. Megdobom a palatban együtt. Nem bírni vele. Én csak téged sajnálok. Amikor szabad időben te is ilyen embereket viszel magaddal, érted? Még egy! Megvan! Ez az! Vigyed! Így lesz szép! Jó volt Kristó! Hello! Gyerünk Gyula! Támadás! Hoppá! A gyereke ugrott el. Ádám! Nyugi! Az ilyeneket el kell lőni! Nem lehet ekkorát hibázni! Az ilyent el kell lőni! Várd meg, mikor látod, és akkor induljál el! Senki nem mondta, hogy mindent kiabált, hogy támadás, ott volt, ott ide támadás. Mindenki kiabált, senki nem ott volt. Ádám úgy rúgott előre lát. Az volt a hátalév, hogy a meghalók hangfalba tennek a rocker úr. A meghalók hangfalba tennek senki. Ez a toll, azt mondják, hogy pokolkéke. De nem tudod, hogy ez a rocker, nem? Jó van már. Sok cigi van meg elképte. Nem, most nem kiabálok. Gyerünk már, Gyula! Hol van? Nem is cigizem. Várjál! Állj meg! Én először azt hittem, hogy megveri a Zavaró ez a bíró, hát azt hittük, az a kapu. Igen. Én diófában, Laci, ne menjen azért, ne menjen kajálni, ott nem kap ki rossz nálat. Vagy akkor most hívok tőle egy darabig. Szép. Ez az, áll is meg! Úgy bizony! Tolják! Így van! Nem menj tovább! Csak a labda. Mennyi van még hátra? Egyedül vagy! Na most csináld! Most egyedül! Lőd el! Ennek a többiek is! Nem baj, merő! Jó, ez Igazság a fel. Ketten vannak, szóljál, segítsenek! Szorosan! Nem láttam Hé, ellenünk húzza Spori! Ezt lelökte! Ez az! Sípó! Ott a Gergő! Szép volt, de szép volt. Na, Geri! Jó! Befele Gergő! Mi van, megijedtek a 16-oson belül? Nem tudtál Jobb lábán volt a labda. Hát ballal is elváltja. Hát ő balon. Rúgjátok már rá! Áttenni a balra. Nem? Bandi. Az el kellett ezt ballal lökni. Nem, már nem Vissza akarta még tenni. Hát az mert akkor már nem volt. Akkor azért szívjuk, hogy beledött az egyik ketten állnak elő. Ugyanilyen, csak gól legyen. Így van, Bakesz, jó volt! A napárat lerendezem, bíz ide. Szép volt. Nagyon jó volt. Jó. Nyugi, vedd át! És tekerd be! Hát ez a lehetőleg Aha. Előre! Ó! Ez az.
Vedd át! Jó, vigyed! Nem voltál a labda. De miért úgy veszük le, hogy fölpattan egy méterre? Bum! Nem baj, szép volt csinál! Szép volt, Ádám! Így kell oda menni! Csak a labda! Vagy a labdának látszott? Ez menjél, pattani fog! Gyerünk, Geri! Gyerünk, Geri! Ez az, tökéletes. A labda, így van. Tökéletes. Szép volt, Gergő. Állj rá! Figyelj, gyerünk, most vedd fel az ember. Ez az, játszad! Hihetetlen lendületből! Jó, nem baj! Le ne szarjál! Tudod? Kocsit veled szeret. Gyerünk! Ez az! Na végre! Megelőzöm, elnyomó! Ez az! Told meg lendületből! Mögé. Érjed már, Gyuszi! De ne a háta mögött! Így van, csak kell úr benne erő. Hát ahhoz képest emlékezzetek vissza, hogy ősszel ledaráltak minket, egy momentum nem volt azon a meccsen. Előre! Ha így akartad, kurva nagy bravúr volt! Hát persze. De nézd meg! Azért kéne kigurigálni őket, mert azon nem Balázs, ő megy, bazd meg, akkor is. Csináld! Nem baj, jó lett volna az elképzelés. Segíts, Ignác! Figyelj az embert! Mindenkinek legyen embere! Szép volt, Gergő! Szép volt, Geri! Előre, gyerekek, így van! Ez valami judós gyerek. Játszad. Ez az, Ennyi, bazd meg! Told meg egyből! Ez az! Hello! Nem baj, nagyon jó volt, egy fél lépés is megvan. Figyelj! Ádám, figyelni! Ott lesz meg! Meg lesz! Nyugi, ez az! Nyugodtan! Nyugi! Pészték! De gyorsabban! Nem azt mondtam, hogy ne... Nincsen senki! Most a szélre ki, ez az! Nem baj! Jó. Jó a meglátás. Egy perc, figyelj oda! Engedd ki, nyugi van, nyugi! Hagy labdázzanak oda a gyerekek is, csak április hétvégén. Nincs műtelő. 2 héttel. Gyerünk! Az nem lehet le. Vidd be belülre! Kézzel lökte a gyerek. Akkor essél el, ha löknek! Na! Én már rögtön erre is tudtam volna valamit. Hello! Ez az, Maki, ez szép volt! Szurki! Ez az, nyugi, nyugtass meg! Ez az, Geri! Vigyed be fel a lendületből! 11-esre! Nem baj! Figyelj oda! Ez az. Szép volt, fiúk! Kapus figyeljen! Figyelj, na koncentrálj! Pont egy ilyen tábort szervezek. 56 és megint.
Vigyelünk felfele! Ez az! Az egy perc már nem mostan a bácsak annyira maradna hátra. Gyere, Gyuszi! Hátra segíteni, gyerünk! Egyből! Ennyi! Itten variálunk! Pattog! Ne szaladj el, Jani, ne szaladj el állandóan. Vigyázz, haza nem! Nyugodtan! Fel! Nagyot! Kicsit le. Ignác. Oldal! Pontos passz! Kérdem Balázs. Kérdezésem azért Ákos. Ez az Maker! Szép volt! Sisi! Oldal! Fogd meg! Jó vissza! Nem kell a kapusnak, ezen a talajon nagyon pattog. Pattog nagyon hazafelé, vigyázzatok! Szorosan. Jussi, kísérjed a támadást, mert lemaradtál. Szép volt különben, Sisi, szép volt nagyon! Ügyes! Csinálja! Zavarjad! Az a szögi! Szabálytalan volt igaz. Csógyenge csáv. Ez a Sisi. Segíts oda. Nem engeded megfordulni, ne vegyél át a labdát. Segíts oda. Ez az, mennyi. Ez az. Ügyes Ádám! Gyere! Nyugi, megy! Így van! Jó. Vegyük föl! Geri, nem kell még! Józsira! Vedd fel! Ilyet csinálj! Ez a Bányász Józsika, tudod ki az? Buda. Kidobja oldalra. Hát ezt nem hiszem el, bazd meg. Tessék? Bányász Józsika. Hozzánk járt az is. A volán gyerek. Az? Aha. Nem tudtam. Nem figyeltem. Gyere, Jussi! Rúg be! Azt a feget! Kurva jobb, hogy nem elnézést tőle. Szépen tekintettel ilyen finoman mondtad. Nem hiszem el, bazd meg. Nem baj, szép volt, csak keményebben egy kicsit. Öcsém, Spitzel elrúgja jó lett volna. Jó, ha lepattanul. A kipattanó is jó. Szép volt, Gyuszi! Nézd meg, széles a kapu, el lehet gurítani. Az úgy nem lehet, hát ellenféltől kapott labda! Ellenféltől kapott labda. Nem is a másik volt lesennem. Nem is lehetett lehet. Nem, egy héten hamarabb. Fordulj! Jussi, lendületből be a 16-osra és belépni a labda elé. Hozzád ér 11-et. Menjél, kérjed. Egyből! Ez az. Ez a feladat! Szép volt, Ádám! Az edző bácsinak tettem, és azt akartam mondani. Gyere segíts!
Ahogy megbeszéltünk, Gyuszi. Kifelé! Kifelé! Kész! Kész! Jó, nyugi! Igen, ilyen ez a legkáldó. Nem megírt. Azaz Maki! Na most nyugi, Geri! Gyere, segíts hátra, gyere! Hívd, Jani! Gyertek, segíts! Gyere, nem fog kimenni! Álljatok meg elől! Csak a labda. Toljad kifele! Ez a! Ádám! Ádám! Gyönyörű volt! Ez a feladat! Ennyi! Szép volt, Ádám! Jani, szép. Szép is. Jani, szép. Ennyi volt meg. Te vagy Makesz! Oda azért nehogy 8 ember kelljen. Gyere ki, gyere! Figyelj! Geri! De láttad? Oda senki nem állt a labda elő van. Nem kérték. Oda kell állni. Teljesen jogos. Jobbra, Janinak. Robi, miért nem tedd be a papírt a pályára, bazd meg? Amit tettél? Bevitte a szél. Bevitte a szél. Állj elé velő! Ez csak állj elé, Balázs! Ez az még egy! Még egy! El a kaputól! Így van! Most fordulj, ez az! Most jó, hárman vagytok! Gergely, nyugi! Nyugi, nem baj! Nagyon pattan. Amit tudod, rámentek, tudod megizélni. Menjél, ma kell segíteni! Megsütötte a naptort, kiszáradt érted, csak... Köcköld el, nem baj, ha oldalra, csak rúgd el! Kész! Jó. Ó, de rúgd meg! Egyből egy, előre! Mit kell ezt csinálni? Szóljál már! Tovább szél! Ilyeneket csinálunk, bazd meg, most eljönnek belőle. Szél, ott a szél! Inkább odaadjuk az ellenfélnek, ahogy 4 kék van. Na. Ez az, Kristóf! Csinál! Úgy van, gyerünk, gyerünk, gyerünk! Segíts neki! Szélre, aztán vissza. Jó! Szép volt! Figyeljetek, Galéz, nagyon rossz ilyenkor. Nagyon pattog a labda, nincsen benne elő, érted? Föl kell húzni! Megfordultál előre, azt vehetted volna fel. Figyelj oda! Nem jó, Matyi, nem volt jó! Kiszúrta! Csúszik! Úgy bizony! Gyerünk, Monyó! Tudom erősebb! Mit fújtál le? Figyelj, mert viszi a szél! Jó! Szép volt, Józsi! Gyerekek, ne álljanak már 2-3-an üresen! Olyan sok kész kell hozzá, hogy elosszuk, hogy ki lehet érteni, miért nem neki bosszát.
Elé, Ádám, elé, menjél, mert ha lecsúszik, akkor megelőz. Úgy. Miénk a Szabi, miénk, vigyed feljebb, ott a... Környéknél volt, úgy bizony. Kész! Nem jó az. Jó van idő. Fel! Nehogy egyből. Fel! Ezt én nem, agyam eldobom, nem értem. Jó, de nyugodjál már meg. Majd ha elhibázik, akkor hazamész, azt nagyon ütöd. Na. Nem ő hibázik. Jó, teljesen mindegy, ő is hibázik, mert ha odaadja, akkor hibázik. Na. Jó. Gyerünk, Bakker! Figyeljetek! Hátrébb volt! Fordulj, Ádám! Ezért kellett volna az a gólot nagyon az a helyzet. Hosszú, ki van? Gyere ki ilyen! Hát gyere már, nem menj be oda! Jó, les! Szép! Szép volt, Ádám! Ötösre bemész! Vigyed! Gyerünk, Balázs! Nem baj, jó volt! Gyűrjed! Ez az, Bacsi! Hát nem beviszem. Gyerünk! Ez meg olyan. Na lőd el! Most, amikor talán egyedül kell lenni. Talán most először visszadta szépen, nem számított rá, hogy hátul. Ez kellett a fejes nagyon, Ádám. Geri! Kell ez? Jó, rendben van. Ha ez a feladat, akkor jó. Csak oldjátok meg. Eltelt egy perc, nézd, elment jó messzire a labda. Eltelik még egy fél perc. Bújjunk, pihenünk. Sok egy percekből lesz. Látod, hogy el is tudja, visszajön, megint. Te dobod, én dobom, kidobja. De mielőtt itt Bedrász, Cici! Nem mehet egyedül, így van! Ez az! Most figyelj! Indulj jobbra, indulj Monyó jobbra! Ez a végén! Gyerünk befelé! Be a 16-osra! Ez az! Ilyen volt! Ez a... Na, azért nem igaz, na. Megérdemli. A kapját hívom is az majd. Ennek gyrosztál, bazd meg, egy gyrosztál nekünk. Új, de szép volt. Hogy bebőrözte, meg előtte hosszú. Ez megérdemelte. Ez gyrosztál lesz. Kapjátok. Nem neked, neki. Hírvidőnek jár. Mondj ezt! Mondjuk! Öreg! Gyönyörű volt! Mondj ezt! Szép volt. Mutasd már még egyen utána a kamerának, mert ez nem sikerül. Csak a fejed van rajta! Figyelj oda! Most figyelj! Most figyelj, így ahogy van, pontosan! Ez már elmúlt! Szorosan! Ez már elmúlt! Nem kap labdát! És gyerekek, és Edélkárnak a barcikai, meg a tarpai megy, gyerekek. Így, hogy mondod. Na, jó van, már beszélünk. Menj, Gyuszkó!
Jó, nyugi! Nyugi! Nyug! Menjünk, Nyugi! Nem baj, lőni kellene. Nem baj, Szép vagy, Gyuszi, nem baj. Lőjél, koncentrálj, Gyuszkosz, lőjél! Mi ezért lőni kell? Csak be. Apád is kihagyta volna, biztos lesz benne. Ő még egyet rugott volna be. Bedobásnál. Ja, nem igaz? Nem vagy, figyelj! Szorosan! Egyből! Úgy van! Nem veheti át. Egyes, gyerünk, Monya! Szép volt, Bacsi! Most indulj el, Gyuszko! Nem, Gyuszi! Be a 16-osra! Itt van! Ne fordulj meg! Ott a Jani a jó. Miért hozzak ki neki? Nyugodtan! Nem baj! Így is jó! Figyelj! Minden meccsket könnyű, Nagyon sokan. Szóljál még! más törítőzésre gondoltam, nem ez már nálam, ez már nem volt. Megkönyveljük véget fel. Ez egy jó csapat. Láttuk tavasszal, nagyon jó. Tudom, hogy momentum. Na, hogy akkor tudjuk megmenekülni. Nem volt, elég az, csak lesz két kicsi. Elég lesz, ha lesz két kicsi. Nyugiban be kell lőni a helyzeteket, majd ha lefújta a bíró, akkor van vége egy meccsen. Jó, nem baj! Nem tudnak visszaindulni! Csapíból valaki dobja már vissza! Csapíból valaki dobja vissza! Fordulj meg! Valaki az izban, Vitya, menj elé! Cselezni fog! Rúg ki oldalra! Nyugi, cselezni fog. Nem kell elvenni tőle! Ez a konyhászat a Szép! Krisztusnak! Gyere, Monya! Húzta a mezét is! Szélre! Miért teszed a szélre Jó, már? mert alig Olyan tudtad. szép cselek voltak! Jó, gyere vissza! Hogy késsel után tedd ki szélre! Gyere van, Spori! Szép volt! Hányszor kereste a labdát? De olyankor kapja vissza. Kiteszi a szélre, nem tovább, nem? Kik? Miért? És megint nem lesz szél. Népolgári! Szerintem van egy jó 20 perc, 25. Gyerünk, Dori! Gyerünk, Ádám! Gyerünk, Dori! Figyelj oda, Dori! Gyuszi! Jobb kezed, jobb! Ne menj beljebb! Ne menj beljebb! Furcsán néztem. Nem tudom. Én nem tudom. Valami baja van, nem a lábának, vagy valami. Valaki mondta, hogy valami. Fordulj meg! Talpának. Valami mondta. Csúszik! Told meg! Ez az, gyerünk! Indulj el, Gyuszi! Itt gyerünk, Gyuszi! Végig! Gyerünk, Gyuszi! Told meg! Ez az, Gyuszi, befelé! Sörben! Jó, de jó! Ezt nem hiszem el! Hát ez nem igaz! Szerintem már jó labdát adott. Hát de ezt be kell rúgni, gyerekek! Hát ajtó-ablak volt! Na, gyerünk! Szépen el is megülöm. Megint a szél! Hagyd megint a szél!
Iván belé! Gyerünk, Jani! Gyere vissza segíteni! Lesről indult, utána érte utol. Ennyi! Szép volt, Cici! Figyeljetek oda, figyeljetek! Utána érte utol a védő. Jussi, semmi köze volt a leshez. Semmi köze volt a leshez. Figyelj, figyelj, figyelj! Több méterre volt a védő. Figyelj! Biztos egy lépéssel előbb indultak ki. Tedd le, így van, úgy van. Szép volt, mondjál, csináld öreg! Nagyon jó, nagyon jó! Ne bántsad! Nem bántotta! Ez előre! Ez az! Told meg, az fussál! Told meg, az fussál! Visszapattan! Balázs, ilyenkor rúg meg magadnak, ott fussál! Ne birkózz vele, mert rengeteg energia elmegy. Ez meg nem dobás, sem fent volt a lába. Így van, fent volt a lába. 10 évig ezt gyakorolta, nem beszél már lesz. Kristó! Gyerünk öreg! Nyugi. Tessék? Csak elő! Az rendben van idő, mikor birkózik el, de előre dobjad nagyot, majd indul le! Na most bír, látod, most birkózhat! Lőd el! Hát ezt el kell lőni. Lett volna kísérni azért. Rúg ki oldalra, vagy valamelyre nem kell elvenni, rúgd el! Toljad kifele! Kifele, így van! Szép volt, Mogyó! Ez az Motyó! Milyen Mogyó, tehát ott sincs! Jó, de jobbról megzavartam. Mogyó, akkor is szép volt! Azt nem fog kivenni, azt hittem. Pedig itt voltál hát. Majd megy érte, Dori! Szép volt, Dorkász! Figyelj, fordulj! Vigyem a bizony. Most csináld! Kérjed, Jussi! Szép volt Balázs, pedig ez nagyon gyönyörű volt. Nem baj, verő! Ádám, figyelj! Ott a következő. Gyerünk, Makesz! Toljad ki oldalra! Írd, Makesz! Ez a jó, köszi. Hátra viheti. Gyere, Jussi! Vigyel! Told meg, hogy fussál! Közepe! Ez az! Befelé! Nem baj. Hátrébb kicsit! Hátrébb! Makesz, figyelj! Erről van szó! Az Mokesz! Isten áldjon már meg! Ne zavar már bele! Nem ismered be? Mokésznek szemüvege van! Monyónak nincs! De még lehet. Mindeket mire fel boholjon! Látod? Szép volt! Gyere! Fordulj előre! Ott megy Monyó. Gyerünk! Menjél, segíts neki. Vigyázz, Monyó! Vigyázz! Szép! Gyeri! Nyugi! Gyere! Tudod kell érni! Oldalra! Oldalra toljad! Jó lesz! Állítsd föl! Szép volt, Ádám! És megyünk futottak. Itt fél pályán sprinteltette őket egy Szóval, amíg nem ér hozzá, addig nem lesz, azt mondták. Vagy nem lát. Persze. Szép volt ez az, de ha szorosabban odaállsz nem mehet el. Vigyázz, jön hátulról, nyugodtan. Passz! Nem jó. Nem is értem, basz, de ott volt a jobb oldal. Igen, nem visz vissza. Vigyázz, Makesz, előre! 4 körül veszi, és akkor 4. Ne hagyd magad, kisfiú! Gyere! Most lőd be! Jó!
Egyszerűen nem igaz. Egyszerűen nem igaz. Pattan! Következő gól. Előre! Előre, Bonyész! Nem baj. Nem baj, gyere! Figyelj az ilyenekre, mert ha nem éred el, egyből átpattan. Figyelj rá nagyon! Jó lesz, Zuzi, csak célozz már egy kicsit. Olyan nagy ez a kapu. De vagy a kicsit célozza meg. Milyen nyugi? Kapus! Nagyon sodróz kifele, azért kicsi a szög. Azaz én... De feleményleg fél 11-es lesz, az nem baj. Nyugi, koncentrálj, koncentrálj! Az enyém amúgy kell. Nem, az nem az. Nem az enyém. 56-ból 2-22. Vegyél a levegőt egy kicsit. Van itt bőven. Dori, ha jövök, akkor jövök! Már lehetek 54, ezt nyugodtan. Van egy csatára kiállítatok volna. Nem koppan, után a napra lentek. Kifelé! Semmi, a semmiből vagy. Semmiből. Engedtétek megfordulni, erről volt, hogy ne forduljon meg. Oda, most már figyeljetek oda! Ezért kell beleöltözni. Jó lesz az. Mondtam neked. Le hátrafele, gyerekek, ne hátrafele! Na ez az. Ez jó. Janikám, ne hagyjad, vigyázz! Már nincs Geri. Gyerünk, ketten menjetek! Ne zavarjátok már! Ez az, vedd el! Bonyó, tiéd! Labdát ne vegye át! Toljad kifele! Kapus! De jól előttem. Jó helyre megy. Nagyobbat! Elő, be kell rúgni az iccsereket, gyerekek! Nem szórakozunk! Százszájó az icser, azt be kell verni, mistesen. Gyere előre, gyere fölfelé! Szép volt! Gyerünk! Gyere, segíts neki! És anyád el! Ez az, Bonyász! Ez az! Itt a jobb! Menjél, Bonyó! Menjél tovább, adja neked vissza! Jó lesz, jó az! Most be! Illed be! Nem baj! Gyere Jani! Vissza kéne menni, gyerekek! Kutogjál visszafele! Miért, Kristóf? Úgy van. Gyerünk visszafele, gyertek visszafele! Dobta magát a gyerek! Mi olyan durva volt? Színész! Aha, ilyen durva gyereked van? Figyelj már! Hamar gyógyul! Elhozta a Gergőt, aki meg az egyik legjobb. Szerintem. Igen, tehát egy kicsit Melyik Gergő? Hát a Bóra Gergőt levitt. Így hozta le. Szorosan!
Ha kezd, gyere elé! Gyere kijebb! Jó! Előre nagyon! Előre nagyon! Megy a verő, megy a Balázs! Nagyon! Hogy menjen! Ez az! Na végre! Menjél Balázs, pattani fog! Nehogy magad! Ez az Balázs! Gyerünk! Nem olyan így elérve. Hello! Ez lap, ez állít ki! Latabár! Ez kiállítás, kapás. De még az nem is volt durva, most ma a kótól. Milyen egy durva ember. Csak az apján rá kell nézni. Oda figyeljetek, ne egymással dumáltok, ott van bal oldalt a kék! Nem veheti át a labdát! Igen? Jó. Jó van. Gyere vissza, Ádám! Ilyet már pattant. De még ott valaki majdnem belerepült, az jó lett volna. Ádám, de nem ért. Ja. Látod, egyszer fordul csak a kapu fele. Oda figyelj, nem veheti át, nem fordulhat kapuba. Nagyon vigyázzatok! 14 perc, nagy tartsatok! Sziszi nem veheti át, figyeljetek oda! Tolod kifele! Ha lemegy PC-re, mész vele! Zsoltikának mondjátok, hogy melyik. Jó volt, hogy Ne bánj! De azért mondom, csak mondta, hogy ne bánj. Nem azt mondta, hogy nem. Nem baj! Szép volt! Gyertek vissza mind! Nagyon kell figyelni, Dori, nagyon kell figyelni Nagyon most! figyeljetek! Irányítsad őket, nehogy valaki üresen maradjon! Gyerünk be a 16-osra! Megint kézzelmet szavult. Jó, Nyugi! Nyugi, Jani! Előre fele van. Vonal mellett. Előre. Ott a monyó. Lábra. Vonal mellett. Jó, ez volt a legjobb, Jani. Szorosan, Ádám. Most oda kell elérni. Egyik befele indul, egymászra menjetek. Úgy. Gyerünk be, be, egészen! Hello! Nem fognak beszélni. Hát egy közvetettük, nem lehet. Jó, de megint nem jó. Arról levő. Ez majd jön. Kristóf, figyelj! Oliver, 25 fok. Te vagy. Mire, ugorjon félre, vagy mit csináljon? Hát ott áll a hátra. Jó, hát nem az azért van, hogy a saját csapatánál szurkoljon. De nem szurkol. Szorosan, Ádám! Ne menj beljebb! Ne menj beljebb! Figyelj! Gyere ki! Ez az, Dori, igen! Nagyon! Hagyj menjen! Gyere, Gyuszkó! Nem baj, pattan jó az! Ezt az Ádámnak! Egy loptán. Jég, Ádám! 12 perc, vigyázzatok! Jó van, A labdát tudjuk. Ő is rángatta a kéknek a mezőt. Afele vigye.
Gyerünk, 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 előre! Előre, hagyd menjen! Told meg, told meg! Gyerünk! Figyelj, befele! Üdd be, gyorsabban! Lőd be, kérlek! De miért nem vállalod el? 16-oson belülről hova adott ki a szögletvászról lesre? Ez minek, kisfiam? Ezt beszéltük meg ugye egyfolytában. Vidd be, ha felrúgnak 11-es, ha nem berúgod, ennyi! Vidd befelé! Félsz a kapu fele menni, Gyuszi! Ne azt mondjad már, hogy jó van, hanem arra menjél! Na! Viszont befele fölrúgnak 11-et. Figyelj, szorosan, Ádám, szorosan! Mindig csak őt keresi. Védekezzetek. Egyből! Úgy van, Sziszi! Gyere, Gyuszi, gyere, Gyere, Gyuszi! Told meg egy kicsit testet, testet! Jó! Nyugi. Csinálj, csak vidd befele, ne kifele kis. Fori, csere lesz! Fori, csere lesz itt, megsérült! Hagyd meg az időt. Teljesen jó, csak befele, ha bent vagy, ne vidd ki. Várja, hát ez baleset veszélyes! Ne üskedj már, megsérült! Neki vette az ének. Nem, már itt a szombja, hogy már egy párszor. Előre! Gyere, ez az. Előre, szabályosan. Induljon, Monyó! Oda be előre. Erről van szó. Gyerünk! Told meg hosszan, told már be! Told be! Be a 16-os! Kint volt. Nem baj, Matyi, nem baj, Matyi! Kilátottok kintről. Maradjatok! Ne menj, Sziszi! Gyere, Gyuszi, gyere! 8! Torres! 8! Nem 8! Figyelj oda, ne egymással dumáljatok! Nem 8 gombóc vagy itt, mondom 8 perc! Ügyesen bazd meg! Hagyj menj egy kis erőt is, vigyél bele, Matyi! Nem kell erő, csak még ha hálót se ér, csak menjen át a gólvonalon. Jó, felsőbe! Jó! Így a jó! De ennyit nem lehet kihagyni, gyerekek! 6. bazd meg már! Hogy jön kifele onnan? Gyere, Ádám, gyere! Hátad mögött, gyere, Ádám! Gyere! Kezd, figyelj! Gyere, szorosan! Kicsit szorítsd össze még a fogad, gyerünk! Nem sok van, figyelj oda! 5 perc! Egyből! Rúgd el! Ez az! Jaj, nem a két. Jó, meg tudod. Ne utána szaladgálj, már rúgd el a labdát! Feldobja magát! Figyelj, dobálja magát! Be akarsz menni? Jelentő? Legyen embered mindenkinek! Oda figyelj már! Ádám, ide segítsél! Szorosan mellé mindenki! Oda segítsél! Szorosan mellé! Gyere ki a 16-osra! Gyere a vonalra! Vonalig, gyere ki! Gyere ki a vonalig! Gyere ki, hagyj maradjon lesen! Jó, akkor ne gyere ki. Stop előbbös! Ez pontosan erről beszélünk. Zoli, pont erről beszélünk. Én mondtam, Ne hagyd magadnak ezt! ez az Ádám! Ügyes vagy, Ádám! Rúgd ki! Rúgd el! Ez az, jó! Kifelé! Előre! Előre, Gyuszi! Így a jó! Csináld már! Gyerünk, mondja, ezt nem sok van! Mondja, ezt nem sok van!
Kapus! Feküdj! Feküdj! Úgy bizony! Szép van, Dorian! Fordulj! Dorian is megtanult ezt a fekvést már Gergőtől. Legyél! Most hibázzál! Fej! Ez az! Egyből! Bravo, Makász! Ne engedd át, vagy Ez az! Hello! Fordítta be! Júlika mezere! Most fordítsatok a túloldalról! Ez az! Így van, gyönyörű volt! Ez az! Gyerünk! Gyerünk Balázs! Meg is van! Nem baj! Ne röpüljetek el! Jó. Nyugi! 6. 4,5 van. Az még sok. Meg még 2 hosszabbik. Azért mondom, hogy egy olyan 6 perc. 2, Zoli. Nem tudom, nem értem. Előre, rúgd el! Rúgd el! Ne hagyjad már! Ez az Ádám! Nagyon nagy volt! Gyerünk kifele! Hozd el az embert! Jó. Jó. Visszagyálsz! Vége van, mert nem halok semmi. Foglak keresni. A nézését meg a járását. Akkor van végén, amikor lefújt a bírégyen. Ne számoljunk meg, az mindig. Ez a bornos. De figyelj, ha 3 vagy 4, akkor... Szép volt, Gyuszi! Ebben is elment egy fél. Nem engeded, ugye? Ott a hátad mögött figyelj! Nem mehet el! Közelről, ne menj el tőle! Hát szólni kell, hogy végezd el, nem? Hát így szóra megy, fiam! Kapus volt, tényleg. Fordulj! Embered legyen! Ádám, gyere bejön! Közelebbről függel! Ott a 15-ös, ne engedd el! Idő van! Kifele! Bum! Hát de azért van, ahogy oda. Fogd meg! Ój, Dorian! Akarsz Mi? Azt hiszem, idő van. Figyelj, Ádám! Eli! Nehogy lecsúszol! Akármi történt, nehogy lecsúszol! Nagyot! Csúszik! Gyerünk már! Okész, figyelj! Figyelj, a mezőny legjobbja nálam vagyok. Fussál Ádám! Menjél, segíts neki! Még az is jó, a szabálytalankodj. Jó. Milyen a sparit? Idő! 3 perc, mérjük! Ügyes vagy, Magász! Jó! Feküdj! Előre, csak nagyot! 16-osig! A másikig! Ne visszafelé! Jó az. Addig még. Nyugi! Dorian, menj! Menj már vissza, Dori! Mindegy, valami! Ádám, szorosan! Egyszer hazahoztalak autóval, légy szíves. Elődője volt.
Szorosan! Ne menjetek be! Ne menjetek be, vonal! Lesre állítsátok már, ne menj beljebb! Ne menj beljebb! Álljon egy ember! Ráemelik, a Florian edzéje álljon ki. Hármas láttad? Gyere ki! Kifelé! Figyelj előre! Most egyedül Balázs! Gyere ki! Gyere ki! Menjél előre! Egyből! Ez az! Ádám! Ez a hello! Kézzel ellökte! Ezért kell odaállni szorosan! Akkor nem maradt a lábára! Embered legyen mindenkinek! Itt előrik a picsával. Figyelj! Embert vedd fel! Hozd el az embert! Jó! Kifelé! Ez az! Figyelj! Szoríts ki! Jaj, ügyes, vedd el! Szorítsad, ne engedd megfordulni! Rúgbál ki onnan! Na, Móri, vége van már! Hey! Milyen? Fújja már le! Már letelt, bazd meg! Milyen doxád van? Letelt, ha néztünk, bazd meg. Figyelj! Keményen! Embered legyen, ne álljon a hátad mögött! Fújjuk már, Espori! Jó, végig. Igen! No, hát akkor mi van? Igen! Hozzátok! Ez az! Szép volt, fiúk!